Meghívó. Most világszerte szétszórt családunk több mint 40 év óta először találkozott. Szeretettel hívlak meg mindjájatokat. Szeretettel hívlak meg mindjájatokat Nagyszentre az idén júliusban. Széchenyi László, Eastern USA. 1990. Fordító, tessék. Most találkozunk el. Kunsti. Most már lehet beszélgetni. Babi vagyok. Jaj, de örülök. Hát ez nagyszerű. Itt vagyunk. Jó van, nagyszerű. Das ist der Peter, das ist der Laci. Ja, Peter, grüß dich, ich bin der Laci. Guten Abend, das freut mich riesig. 18 Monate in Budapest gewesen. Aha, aha, ich Painter. Ja. Maler. Ja. Susi, na hát Laci. Hogy örülök, csak hogy végre találkozunk, ennyi év után. Igen. Hogy hallottam rólad. Én sose láttalak. Én sem, téged, borzasztó. Szentlélek nevében. Az Úr legyen veletek. Nagy-nagy szeretettel köszöntöm a Széchenyi családnak Nagyszenken összegyülekezett tagjait, és abban a reményben mutatjuk be ezt a szent áldozatot, hogy kapcsolatot teremtsünk azokkal a lelkekkel, akik elmentek tőlünk. 1944-ben Mihály fia, Mihály ősi halált halt. György fia Pál hősi halált halt. Frigyes fia Jenő ugyancsak hősi halált halt. 44-ben Jenő fia Miklós, 45-ben Dénes fia Viktor, Gyula leánya Pauline, Géza fia Dénes, 45-ben György fia István, 50-ben Sándor fia Domonkos, 53-ban... Thank you.
Antal bácsi, hogy vagyunk mi rokonok? Mi a Pál ágból származunk, és a te nagypapád nekem elsőfokú unokatestvérem volt. És hol élsz most? Most Ausztriában élek, Felső Ausztriában. És mikor vándoroltál ki Magyarországból? 47-ben mentem el Magyarországból, Ausztriába, Belgiumba, Dél-Amerikába, Uruguayba, és onnan Portugáliába, és onnan jöttem Ausztriába most. Feleségem osztrák. Akkor kivel beszél magyarul? Nálam otthon? Senkivel. Gyerekeim sajnos nem beszélnek magyarul, de hát mióta elmentem hazuról, magyarul gondolkodom, magyarul imádkozom, és magyarul számolok. Én kaptam egy megrendelést a múzeumtól, hogy fessem le a családfát. Én úgy hallottam, hogy te nagyon tudod a család történetet. Hát nagyon, az talán túlzás, de sokat tudok belőle, és nagyon örülök annak, hogy te megfested itt a Nagyszentki Múzeumnak a családfát. És ha tudok segíteni, állok rendelkezésedre. Köszönöm szépen. De szabad megkérdezni, hogy miért foglalkoztál vele? Igen, mert érdekelt. És minél messzebb voltam otthonról, tulajdonképpen annál jobban érdekelt már a gyerekeim miatt is, hogy megtudják ők is, hogy honnan valók vagyunk, és honnan származunk, és tulajdonképpen hova tartozunk. Szóval hol van a... Hogy kezdett ez? Mit tudunk a család őstörténetéről? Igen. Család eredete az nem olyan könnyű megállapítani, mert 1300-ban például vannak feljegyzések már Széchenyiekről. Az egyik verzió, hogy Zárs Feliciántól származnánk, de mindezek nincsenek bebizonyítva. Az első biztos személy az a Széchenyi Mihály, a veszprémi várkapitány. Széchenyi várától délnyugatra a Széchenyke és a Bicskei birtokok voltak azok a birtokok, amelyeket hitelesen lehet bizonyítani. Na most, itten élt Széchenyi Mihály, és annak rokona vagy testvére, az nem egész biztos, a Széchenyi Tamás. És ezek a családi ősök. Ezek a családi ősök. 1565-ben meglettek erősítve ők a birtokaikba, a császár által. Abban a világban élünk, 1526 utáni időszakban, ugye akkor volt a Mohácsi vész, 1526-ban, és 1541-ben az ország három részre szakadt, és ezen a nyugati részen a törökök állandóan verekedtek, és ezekben a harcokban vett részt Széchenyi Mihály, a későbbi veszprémi várkapitány. ...1492, Amerika felfedezése. In the year 1492, Columbus sailed the ocean blue. 1526 Mohács, 1541 Buda eleste. De most mind ezek között, a viszályok között, képzeld el, hogy te vagy Nógrád megyében, vagy Gyöngyösen, vagy bárhol, hogy milyen életed van. Tehát őnek kellett szaladni majdnem egyik helyről a másikra.
ezért mentek aztán ők Széchény várába, Széchényke mellett, ugye van Széchény vára, és ott érezték magukat félig meddig biztonságban. Na most Széchenyi Mihálynak a fia, a Márton, az örökölte tőle a birtokait, és a Mártonról van egy rét elnevezve Bicskén, és biztos, hogy ott maradtak 1620-ig, mert 1620 utánról Széchenyi Lőrinc, aki a Mihálynak egyik, Mártonnak egyik fia, feljegyezte pontosan, hogy 1620-ba hagytuk el Széchény várát édesatyámmal, Széchenyi Mártonnal, és átköltöztünk Gyöngyösre. Széchenyi Lőrinc feljegyzései. Feljegyzései? Igen. Annó 1620-ban jöttünk ki Széchenyből édesatyámmal, Széchenyi Mártonnal. Mentünk Gyöngyösre lakóul. Én, Lőrinc, voltam akkor 10 esztendős. Akkor Betlehem Gábor hada megégette a Széchenyi házunkat. Ő az, aki a nevét, mint Laurentius, ami Lőrinc ugye latinul, Laurentius Dictus Sartorius. A Sartorius annyit jelent, hogy szabó. A véleményem az, hogy az a név, az talán az ő mesterségével is összefügghetett. Aki mindent elveszít, annak valami mesterséget kell, hogy kezdjen, hogy tudjon megint pénzhez jutni. Mindahogy például a háborúk után nagyon sokan elvesztették a vagyonukat, és taxisofőrök lettek Párizsba, például. Tehát ez plauzibilis, hogyha ő Sartorius, vagy talán Szabó volt, de mindig megtartotta a Széchenyi nevet hozzá. Azt írja, hogy vettem szalavárdit Marcisnak egy tallér. Mi egy szalavárdi? Mi egy szalavárdi? Én se tudom, de vett egyet, és egy tallért bekerült. Egy borbénak fizettem 6 forintot, hogy a gazdasszon mellit gyógyította. Ez mit jelent? Nézd ide. 6 forintot fizetett egy borbénak, hogy a gazdasszony, a gazdaasszonynak a mellit gyógyította. Szombati képfaragónak, képírónak fizettem 140 forintot. Most ez itt az első vázlatom, ami egy hagyományos formában csináltam. Tehát itt kezdjük, a Széchenyi Mihállyal megy felfelé, itt lesz a Széchenyi Ferenc, és a Lajos, Pál és az István. Tehát ez lesz az István ág, Lajos ág és a Lajos ág és a Pál ág. Most ezt úgy is lehet, ahogy a Széchenyi Viktor csinálta, hogy így hosszan ki lehet rakni. Tehát ez a Lajos ág az ide kerülne, és a Széchenyi István ág az ide kerülne. De akkor egy nagyon hosszú, horizontális családfa lesz belőle. Ami azt hiszem, hogy ezen a téren nem is férne el. Vagy ha elférne, akkor nagyon bonyolult, és nehezen értető lenne, azt hiszem. És pedig, mint festőművész, nekem vizuálisan ez nem olyan érdekes. Mikor akkor én úgy kezdtem gondolkozni, hogy mi lenne, ha ezt a tért meggörbíteni, és ezek a végek egymásba mennének.
és ez lett az eredménye. Tehát most a családfából lett egy kör alak. A közepe a kezdete. Tehát Mihály, Márton, Lőrinc, György. És így tovább. És itt lesz a Ferenc, akkor a Lajos, Pál és az István. Akkor itt az István ága, a Pál ága errefelé megy, a Lajos ág pedig errefele. Tehát így mind a három ág benne van, az egész család, és ahogy növekszik a család, nagyobb és nagyobb lesz a kör. Hát egy fa is így nő, hogy nagyobb és nagyobb lesz, és ott vannak a gyűrűk. Ha valakinek van türelme a körbe kikeresni az illetőt, akit meg akar találni, az gyönyörű, de lesz olyan, aki el lesz vele egy kicsit veszve. Gondolom én, mert hozzá vannak szokva a legtöbben, ugye egy fa alakú kibontakozás, az, ami szintén nagyon szép, mert ennek a fának sok ága van, és az, ha nincs hely, akkor kicsit le lehet görbíteni, vagy le lehet gömbölíteni, és mindegyiknek megvan előnye és hátránya. Ez azért szép, mert ilyen még nem volt. Van egy-két szakmai kérdésem azért, nem is annyira történet, hanem ismeretterjesztő szempontból. Próbáljunk a látogató eszével gondolkozni. Az első inkább azért tudományos kérdés. Ezen hogyan jelölöd, hogy az első ember, akit berajzoltál, végül is nem az első ember. Az első, akit pontnak kitűztünk, hogy onnan indítunk, de indítottuk volna korábbról is, ugye? Azt hiszem, hogy ez színnel megoldható, hogy a Mihály előtt, Antal bácsi, kérem, fogd meg ezt a részt. Itt látható, hogy kezdem a Mihállyal, de előtte is van egy vonal, és úgy szeretném festeni, hogy itt egy fény legyen a közepén. Tehát, hogy az egész, mint egy kép sugározzon a közepéből. Összefoglalásul, az első, akiről pontosan értesültünk és tudunk, hogy létezett, az volt a Széchenyi Mihály. Annak a fia Márton, Mártonnak két fia György és Lőrinc. Györgyből lett a későbbi prímás, neki a nagy jótevője volt Pázmány Péter. Az választotta őt ki. Látta, hogy abban a fiúban van jó akarat, hogy megtanuljon mindent, és elküldte papi pályára. Az akkoriban mondjuk a sikernek volt az alapja, valaki papi pályára került. És mivel a jó fejű volt, ugye kitanulta, gyorsan elvégezte az iskoláját, de már 33 éves volt, amikor kijött a Pazmaniumból. Közben a család nemesítve lett 629-ben. Ő lett nemesítve, az ő öcse a Lőrinc és édesanyja Bán Sára. Az, hogy ők előbb már nemesek voltak, az nagyon valószínű, mivel egy generációval később Lőrinc fia György már grófá lett. Az pedig nem lehetett volna egy generáció után, ha már előtte nem lettek volna nemesek. Györgynek a pályája nagyon gyorsan ment aránylag. Ő lett apát, utána lett püspök. Először, ha jól emlékszem, Pécset, utána győri, majd veszprémi püspök. Aztán lett kalocsai, és később esztergomi érsek. Ugye a mindenkori esztergomi érsek lett a prímás is, aki rendszerint megkapta a bíborosi rangot. Hol volt, hol nem volt. 1654. szeptember 27-én Sümeg városában volt Széchenyi György
veszprémi püspökké szenteltetése. Minden bőven volt. Megintunk 38 hordó bort. Megettünk közel 500 bárányt. Az emberek 20-as számmal ültek egy-egy csoportban. Sokan azt mondták, mert volt több pretendens is az érseki székre, na hát ő már olyan öreg, hogy adjuk meg neki az érseki címet. Sok rossz májú ember ezt mondja, de 10 évig élt még, mint prímás, és 103 éves korában halt meg, 93 éves korában kapta meg a prímásságot. Egy püspökség, vagy egy érsekség nagyon nagy földbirtok felett rendelkezett. És a mindenkori püspök vagy érsek annak haszonélvezője volt. Püspökségének, később a kalocsai érsekségének nagy része török megszállás alatt volt, úgyhogy Kalocsán, mint érsek, Kalocsán nem is tudott lakni, mégis az adót be tudta szedni. Hogy? Hogy hogyan, ezt én sem tudom megmondani, valószínűleg megvoltak az ügyes emberei, és mivel ügyesen gazdálkodott, mindenhogyan utána tudott annak járni, hogy megkapja azt a pénzt, ami neki járt. Ugye? Ő rá volt bízva, hogy hova fordítsa azt a pénzt. Ő mindig kétharmadát jótékony célra, az egyházi javakra fordította, és egyharmadát, néha kevesebbet, néha talán többet a saját családja részére tudott félretenni. Széchenyi György bíboros különböző időben tett jótékony adományai és alapítványai. Budán a várfalakra, egyetemnek, jezsuitáknak, papnevelő létesítésére, nemes ifjak nevelő intézetére 517 ezer forint. Egerben 90 ezer forint. Érsekújvárt 18 ezer forint. Esztergomban rendházépítésre, Bakócz kápolna renoválására 85 ezer forint. Gyöngyösön 14.880 forint. Győrött várfalakra, kórházra, nemesi konviktusra, szegény plébánosoknak, árváknak 285.899 forint. Illaván, Keszővárat, Kismartonban, Körmötbányán, Kőszegen, Lőcsén összesen 1.170.422 forint. Péter, azért hoztalak ide az Árpási templomba, hogy megtekintsük Széchenyi György prímás által festetett képet, mely különösképpen kifejezi az ő politikai elgondolását és beállítottságát. Ő akkoriban békét akart és békét kívánt a Habsburg és a magyarok között. Ez a vágy aztán sajnos nem teljesedett, de ez volt az ő elképzelése, ez volt az ő elgondolása. Ez szerette volna, hogy sikerüljön. A szégyenletes vasvári béke 1664-ben lett megkötve a török és a Habsburgok között a magyarok rovására. Ez annyira bántotta a magyarokat, hogy ebből lett aztán a veselényi féle összeesküvés és lázadás. Na most ez a kép a vasvári békekötés után fejezi ki György püspök vágyát, hogy még azokat, akik részt vettek ebbe a lázadásba, mert az sajnos el lett árulva,
hogy ő lehetőleg kibékítse még és megmenthesse azokat, akiket aztán halálra ítéltek. Mielőtt ez történt, ő amnéstiát akart. De volt reménye, hogy lesz béke. Hát azért vágya volt. Tehát ez a kép a béke, békének a vágyának. Úgy van, annak ad kifejezést, azt jelképezi. A kép ábrázolja háttal hozzánk Tiarával az akkori pápát, mellette Szelepcsényi bíborost, és ő mellette a piros süveggel az akkori győri püspököt, Györgyöt. Mintha ránk figyelne. A jobb oldalon látjuk Lipó császárt, mellette az országnagyokat. Egy tipikus kis epizód, amit elmesélek neked. Az akkor már kalocsai érsékké kinevezett György fölment a császár királyhoz Bécsbe, és kegyelmet akart kérni egyesek részére. És akkor bemegy a császár királyhoz, mint érsek, nem kellett neki magát bemondani, és nagy méreggel mondja, hogy mit csinált a császár, és hogy esetleg meg tudna-e még kegyelmezni ezeknek, akik végtére jó akarattal csinálják a háborút a magyarok javára. És a császár azt feleli neki, amit aláírtam, azt aláírtam. És erre az érsek felemeli a két karját, és azt mondja a császár szemébe, száradjon el a két karom, amelyik a fejedre segítette a koronát. Száradjon el a két karom, aki segítette a te fejedre koronát. Minden esetre ő mindent elkövetett a béke és a kivégzések között, hogy ezeket az urakat megmentse. György prímás a Széchenyi család vagyonának a megteremtője. Halálakor 416 ezer katasztrális holt maradt a család részére. Ez mit ezt katasztrális? Katasztrális hold az majdnem 6000 négyzetméter, nem egészen. Ja, ez egy 5800 és valami négyzetméter, és 10000 négyzetméter egy hektár. Na most, abban az időben nagyon pénzszikében volt a bécsi udvar is. A sok háború miatt elfogyott sokszor a pénz, és ők olyankor úgy tudtak pénzt csinálni, hogy elzálogosított birtokokat, illetve a koronára visszaszállt birtokokat kiadtak vagy eladtak. Most olyanok, akik ellenük lázadtak, vagy nem tetszettek nekik különböző okok miatt, egyszerűen a birtokokat azoktól elvette az udvar, a kormány, és ezek a birtokok visszaszálltak a koronára. Ezeket a birtokokat, a pénzre volt szükség, a császár király eladta, vagy zálogba adta. És ezeket meg tudta venni ilyenkor György prímás. Kiválasztotta azt, ami lehetőleg a legjobb, vagy a legolcsóbb. Ki tudta használni azt a periódust, mikor volt bécsi udvarnak legjobban szüksége pénzre, és akkor olcsóban meg tudott kapni. És ez vajon hányszor történt? Nem tudom neked pontosan megmondani, de 416 ezer katasztrális holt, azt egyszerre nem tudta biztos megcsinálni, hanem az többszörenként kellett. És ez egy óriási segítség volt a másik oldalon, a Habsburgok javára, mert pénzre volt szükségük. És ő, mint egy bankár, rendelkezésre állt, hogyha kellett a bécsi udvarnak pénz. Úgyhogy ez is szaporította az ő vagyonát és az ő
lehetőségét közreműködni ott, ahol kell. Fő, de bonyolult. Azt mondja, hogy... Ez is az éseknek mint jelent. Nem értem. Éseknek az mint jelent. Hát a Széchenyi György volt a kalocsai érsek. Ő egy pap volt, és ez volt a rangja. Ez egy nagyon magas rang volt. Érs? Igen, az érsek. Kalocsai érsek. És azt írja, hogy a Draskovics Miklós Sárvár felsővidéket itt eladja a Széchenyi György érseknek. Tehát a Széchenyi György megvette tőle 132.658 forintért. Itt van leírva, hogy a várunkhoz tartozandó felsővidéki jószágunkat adjuk, kötjük zálogképpen tekintettes és méltóságos Széchenyi György kalocsai érsek és győri püspök urunknak. Látod? Így lettünk mi Sárvár felsővidéki Széchenyi család. Meghívó. Most világszerte szétszórt családunk több mint 40 év óta először találkozott. Szeretettel hívlak meg mindnyájatokat. Szeretettel hívlak meg mindnyájatokat Nagyszentre az idén júliusban. Széchenyi László, Eastern USA. 1990. Fordító, tessék. Most találkozunk el. Kunsti. Most már lehet beszélgetni. Babi vagyok. Jaj, de örülök. Hát ez nagyszerű. Itt vagyunk. Jó van, nagyszerű, nagyszerű. Ez is te Péter, de ez is te Laci. Ja, Péter, köszönjük is, mondd a Laci. Nem, ez fratni rízi. Achtzehn Monate in Budapest gewesen. Aha, aha, ich Painter. Ja. Maler. Ja. Das
Suzy. Suzy, na hát Laci. Hogy örülök, csak hogy végre találkozunk ennyi év után. Igen. Hogy hallottam rólad. Én sose láttalak. Én sem, téged, borzasztó. Igen. Igen. Fiú és a Szentlélek nevében. Az Úr legyen veletek. Nagy-nagy szeretettel köszöntöm a Széchenyi családnak Nagyszenken összegyülekezett tagjait, és abban a reményben mutatjuk be ezt a szent áldozatot, hogy kapcsolatot teremtsünk azokkal a lelkekkel, akik elmentek tőlünk. 944-ben Mihály fia, Mihály ősi halált halt. György fia Pál hősi halált halt. Frigyes fia Jenő ugyancsak hősi halált halt. 44-ben Jenő fia Miklós, 45-ben Dénes fia Viktor, Gyula leánya Pauline, Géza fia Dénes, 45-ben György fia István, 50-ben Sándor fia Domonkos, 53-ban... Antal bácsi, hogy vagyunk mi rokonok? Mi a Pál ágból származunk, és a te nagypapád nekem elsőfokú unokatestvérem volt. És hol élsz most? Most Ausztriában élek, Felső Ausztriában. És mikor vándoroltál ki Magyarországból? 47-ben mentem el Magyarországból, Ausztriába, Belgiumba, Dél-Amerikába, Uruguayba, és onnan Portugáliába, és onnan jöttem Ausztriába most. Feleségem osztrák. Akkor kivel beszél magyarul? Nálam, otthon, senkivel. Gyerekeim sajnos nem beszélnek magyarul, de hát mióta elmentem hazuról, magyarul gondolkodom, magyarul imádkozom, és magyarul számolok. Én kaptam egy megrendelést a múzeumtól, hogy fessem le a családfát. Én úgy hallottam, hogy te nagyon tudod a család történetet. Hát nagyon, az talán túlzás, de sokat tudok belőle. És nagyon örülök annak, hogy te megfested itt a Nagyszenki Múzeumnak a családfát. És ha tudok segíteni, állok rendelkezésedre. Köszönöm szépen. De szabad megkérdezni, hogy miért foglalkoztál vele? Igen, mert érdekelt. És minél messzebb voltam otthonról, tulajdonképpen annál jobban érdekelt már a gyerekeim miatt is, hogy megtudják ők is, hogy honnan valók vagyunk, és honnan származunk, és tulajdonképpen hova tartozunk. Szóval hol van a... Hogy kezdett ez? Mit tudunk a család őstörténetéről? Igen. Család eredete az nem olyan könnyű megállapítani, mert 1300-ban például vannak feljegyzések már Széchenyiekről. Az egyik verzió, hogy Zárs Feliciántól származnánk, de mindezek nincsenek bebizonyítva. Az első biztos személy az a Széchenyi Mihály, a veszprémi várkapitány. Thank you.
Széchény várától délnyugatra a Széchényke és a Bicskei birtokok voltak azok a birtokok, amelyeket hitelesen lehet bizonyítani. Na most, itten élt Széchényi Mihály és annak rokona vagy testvére, az nem egész biztos, a Széchényi Tamás. És tehát ezek a családi ősök. Ezek a családi ősök. 1565-ben meglettek erősítve ők a birtokaikba a császár által. Abban a világban élünk, 1526 utáni időszakban, ugye akkor volt a Mohácsi vész, 1526-ban, és 1541-ben az ország három részre szakadt, és ezen a nyugati részen a törökök állandóan verekedtek, és ezekben a harcokban vett részt Széchényi Mihály, a későbbi veszprémi várkapitány. Amerika felfedezése. In the year 1492, Columbus sailed the ocean blue. 1526 Mohács, 1541 Buda eleste. De most mind ezek között, a viszályok között, képzeld el, hogy te vagy Nógrád megyében, vagy Gyöngyösen, vagy bárhol, hogy milyen életed van. Tehát őnek kellett szaladni majdnem egyik helyről a másikra. Ezért mentek aztán ők Széchény várába, Széchényke mellett, ugye van Széchény vára, és ott érezték magukat félig meddig biztonságban. Na most Széchényi Mihálynak a fia, a Márton, az örökölte tőle a birtokait, és a Mártonról van egy rét elnevezve Bicskén, és biztos, hogy ott maradtak 1620-ig, mert 1620 utánról Széchényi Lőrinc, aki a Mihálynak egyik, Mártonnak egyik fia, feljegyezte pontosan, hogy 1620-ba hagytuk el Széchény várát édesatyámmal, Széchényi Mártonnal, és átköltöztünk Gyöngyösre. Széchényi Lőrinc feljegyzései. Feljegyzései? Igen. Anno 1620-ban jöttünk ki Széchényből édesatyámmal, Széchényi Mártonnal. Mentünk Gyöngyösre lakóul. Én, Lőrinc, voltam akkor 10 esztendős. Akkor Betlehem Gábor hada megégette a Széchényi házunkat. Ő az, aki a nevét, mint Laurentius, ami Lőrinc ugye latinul, Laurentius Dictus Sartorius. A Sartorius annyit jelent, hogy szabó. A véleményem az, hogy az a név, az talán az ő mesterségével is összefügghetett. Aki mindent elveszít, annak valami mesterséget kell, hogy kezdjen, hogy tudjon megint pénzhez jutni. Mindahogy például a háborúk után nagyon sokan elvesztették a vagyonukat, és taxisofőrök lettek Párizsba, például. Tehát ez plauzibilis, hogyha ő Sartorius, vagy talán szabó volt, de mindig megtartotta a Széchényi nevet hozzá. Azt írja, hogy vettem szalavárdit Marcisnak egy tallér. Mi egy szalavárdi? Egy tallér. Mi egy szalavárdi?
Én se tudom, de vett egyet, és egy tallért bekerült. Egy borbénak fizettem 6 forintot, hogy a gazdasszon mellit gyógyította. Ez mit jelent? Nézd ide. 6 forintot fizetett egy borbénak, hogy a gazdasszony, a gazdaasszonynak a mellit gyógyította. Szombati képfaragónak, képírónak fizettem 140 forintot. Most ez itt az első vázlatom, ami egy hagyományos formában csináltam. Tehát itt kezdjük, a Széchenyi Mihállyal megy felfelé, itt lesz a Széchenyi Ferenc, és a Lajos, Pál és az István. Tehát ez lesz az István ág, Lajos ág és a Lajos ág és a Pál ág. Most ezt úgy is lehet, ahogy a Széchenyi Viktor csinálta, hogy így hosszan ki lehet rakni. Tehát ez a Lajos ág az ide kerülne, és a Széchenyi István ág az ide kerülne. De akkor egy nagyon hosszú, horizontális családfa lesz belőle. Ami azt hiszem, hogy ezen a téren nem is férne el. Vagy ha elférne, akkor nagyon bonyolult, és nehezen érthető lenne, azt hiszem. És pedig, mint festőművész, nekem vizuálisan ez nem olyan érdekes. Mikor, akkor én úgy kezdtem gondolkozni, hogy mi lenne, ha ezt a tért meggörbíteni, és ezek a végek egymásba mennének. Nézzük át. És ez lett az eredménye. Tehát most a családfából lett egy kör alak. A közepe a kezdete. Tehát Mihály, Márton, Lőrinc, György. És így tovább. És itt lesz a Ferenc, akkor a Lajos, Pál és az István. Akkor itt az István ága, a Pál ága errefelé megy, a Lajos ág pedig errefele. Tehát így mind a három ág benne van, az egész család, és ahogy növekszik a család, nagyobb és nagyobb lesz a kör. Hát egy fa is így nő, hogy nagyobb és nagyobb lesz, és ott vannak a gyűrűk. Ha valakinek van türelme a körbe kikeresni az illetőt, akit meg akar találni, az gyönyörű, de nézd, olyan, aki el lesz vele egy kicsit veszve. Gondolom én, mert hozzá vannak szokva a legtöbben, ugye egy fa alakú kibontakozás, az, ami szintén nagyon szép, mert ennek a fának sok ága van, és az, ha nincs hely, akkor kicsit le lehet görbíteni, vagy le lehet gömbölíteni, és mindegyiknek megvan előnye és hátránya. Ez azért szép, mert ilyen még nem volt. Van egy-két szakmai kérdésem azért, nem is annyira történet, hanem ismeretterjesztő szempontból. Próbáljunk a látogató eszével gondolkozni. Ez első inkább azért tudományos kérdés. Ezen hogyan jelölöd, hogy az első ember, akit berajzoltál, végül is nem az első ember. Az első, akit pontnak kitűztünk, hogy onnan indítunk, de indítottuk volna korábbról is, ugye? Azt hiszem, hogy ez színnel megoldható, hogy a Mihály előtt, Antal bácsi, kérem, fogd meg ezt a részt. Itt látható, hogy kezdem a Mihállyal, de előtte is van egy vonal, és úgy szeretném festeni, hogy itt egy fény legyen a közepén. Tehát, hogy az egész, mint egy kép sugározzon a közepéből. Összefoglalásul, az első, akiről pontosan értesültünk és tudunk, hogy létezett, az volt a Széchenyi Mihály. Annak a fia Márton, Mártonnak két fia György és Lőrinc. Györgyből lett a későbbi prímás, neki a nagy jótevője volt Pázmány Péter. Az választotta őt ki,
látta, hogy abban a fiúban van jó akarat, hogy megtanuljon mindent, és elküldte papi pályára. Az akkoriban mondjuk a sikernek volt az alapja, valaki papi pályára került. És mivel hogy jó fejű volt, ugye kitanulta, gyorsan elvégezte az iskoláját, de már 33 éves volt, amikor kijött a Pazmaniumból. Közben a család nemesítve lett 629-ben. Ő lett nemesítve, az ő öcse a Lőrinc és édesanyja Bán Sára. Az, hogy ők előbb már nemesek voltak, az nagyon valószínű, mivel egy generációval később Lőrinc fia György már grófá lett. Az pedig nem lehetett volna egy generáció után, ha már előtte nem lettek volna nemesek. Györgynek a pályája nagyon gyorsan ment aránylag. Ő lett apát, utána lett püspök, először, ha jól emlékszem, Pécset, utána győri, majd veszprémi püspök. Aztán lett kalocsai, és később esztergomi érsek. Ugye a mindenkori esztergomi érsek lett a prímás is, aki rendszerint megkapta a bíborosi rangot. Hol volt, hol nem volt. 1654. szeptember 27-én Sümeg városában volt Széchenyi György veszprémi püspökké szenteltetése. Minden bőven volt. Megintunk 38 hordó bort. Megettünk közel 500 bárányt. Az emberek 20-as számmal ültek egy-egy csoportban. Sokan azt mondták, mert volt több pretendens is az érseki székre, na hát ő már olyan öreg, hogy adjuk meg neki az érseki címet. Sok rossz májú ember ezt mondja, de 10 évig élt még, mint prímás, és 103 éves korában halt meg, 93 éves korában kapta meg a prímásságot. Egy püspökség, vagy egy érsekség nagyon nagy földbirtok felett rendelkezett, és a mindenkori püspök, vagy érsek, annak haszonélvezője volt. Püspökségének, később a kalocsai érsekségének nagy része török megszállás alatt volt, úgyhogy Kalocsán, mint érsek, Kalocsán nem is tudott lakni, mégis az adót be tudta szedni. Hogy? Hogy hogyan, ezt én sem tudom megmondani, valószínűleg megvoltak az ügyes emberei, és mivel ügyesen gazdálkodott, mindenhogyan, utána tudott annak járni, hogy megkapja azt a pénzt, ami neki járt. Ugye? Ő rá volt bízva, hogy hova fordítsa azt a pénzt. Ő mindig kétharmadát jótékony célra, az egyházi javakra fordította, és egyharmadát, néha kevesebbet, néha talán többet a saját családja részére tudott félretenni. Széchenyi György bíboros különböző időben tett jótékony adományai és alapítványai. Budán a várfalakra, egyetemnek, jezsuitáknak, papnevelő létesítésére, nemes ifjak nevelő intézetére 517 ezer forint. Egerben 90 ezer forint. Érsekújvárt 18 ezer forint. Esztergomban rendházépítésre, Bakócz kápona renoválására 85 ezer forint. Gyöngyösön 14.880 forint. Győrött várfalakra, kórházra, nemesi konviktusra, szegény plébánosoknak, árváknak 285.899 forint.
Illaván, Keszővárat, Kismartonban, Körmötbányán, Kőszegen, Lőcsén összesen 1.170.422 forint. Péter, azért hoztalak ide az Árpási templomba, hogy megtekintsük Széchenyi György prímás által festetett képet, mely különösképpen kifejezi az ő politikai elgondolását és beállítottságát. Ő akkoriban békét akart és békét kívánt a Habsburg és a magyarok között. Ez a vágy aztán sajnos nem teljesedett, de ez volt az ő elképzelése, ez volt az ő elgondolása. Ez szerette volna, hogy sikerüljön. A szégyenletes vasvári béke 1664-ben lett megkötve a török és a Habsburgok között a magyarok rovására. Ez annyira bántotta a magyarokat, hogy ebből lett aztán a veselényi féle összeesküvés és lázadás. Na most ez a kép a vasvári békekötés után fejezi ki György püspök vágyát, hogy még azokat, akik részt vettek ebbe a lázadásba, mert az sajnos el lett árulva, hogy ő lehetőleg kibékítse még és megmenthesse azokat, akiket aztán halálra ítéltek. Mielőtt ez történt, ő amnéstiát akart. De volt reménye, hogy lesz béke. Hát azért vágya volt. Tehát ez a kép a béke. Békének a vágyának. Úgy van, annak a kifejezést, azt jelképezi. A kép ábrázolja háttal hozzánk, tiarával az akkori pápát, mellette Szelepcsényi bíborost, és ő mellette a piros süveggel az akkori győri püspököt, Györgyöt. Mintha ránk figyelne. A jobb oldalon látjuk Lipót császárt, mellette az országnagyokat. Egy tipikus kis epizód, amit elmesélek neked. Az akkor már kalocsai érsékké kinevezett György fölment a császár királyhoz Bécsbe, és kegyelmet akart kérni egyesek részére. És akkor bemegy a császár királyhoz, mint érsek, nem kellett neki magát bemondani, és nagy méreggel mondja, hogy mit csinált a császár, és hogy esetleg meg tudna-e még kegyelmezni ezeknek, akik végtére jó akarattal csinálják a háborút a magyarok javára. És a császár azt feleli neki, amit aláírtam, azt aláírtam. És erre az érsek felemeli a két karját, és azt mondja a császár szemébe, száradjon el a két karom, amelyik a fejedre segítette a koronát. Száradjon el a két karom, aki segítette a te fejedre koronát. Minden esetre ő mindent elkövetett a béke és a kivégzések között, hogy ezeket az urakat megmentse. György prímás a Széchenyi család vagyonának a megteremtője. Halálakor 416.000 katasztrális holt maradt a család részére.
Ez mit ezt katasztrális? Katasztrális hold az majdnem 6000 négyzetméter, nem egészen. Ja, ez egy 5800 és valami négyzetméter, és 10000 négyzetméter egy hektár. Na most, abban az időben nagyon pénzszikében volt a bécsi udvar is. A sok háború miatt elfogyott sokszor a pénz, és ők olyankor úgy tudtak pénzt csinálni, hogy elzálogosított birtokokat, illetve a koronára visszaszállt birtokokat kiadtak, vagy eladtak. Most olyanok, akik ellenük lázadtak, vagy nem tetszettek nekik különböző okok miatt, egyszerűen a birtokokat azoktól elvette az udvar, a kormány, és ezek a birtokok visszaszálltak a koronára. Ezeket a birtokokat, a pénzre volt szükség, a császár király eladta, vagy zálogba adta, és ezeket meg tudta venni ilyenkor György Prímás. Kiválasztotta azt, ami lehetőleg a legjobb, vagy a legolcsóbb, ki tudta használni azt a periódust, mikor volt bécsi udvarnak legjobban szüksége pénzre, és akkor olcsóban meg tudott kapni. És ez vajon hányszor történt? Nem tudom neked pontosan megmondani, de 416 ezer katasztrális holt, azt egyszerre nem tudta biztos megcsinálni, hanem az többszörenként kellett. És ez egy óriási segítség volt a másik oldalon, a Habsburgok javára, mert pénzre volt szükség. És ő, mint egy bankár, rendelkezésre állt, hogyha kellett a bécsi udvarnak pénz. Úgyhogy ez is szaporította az ő vagyonát és az ő lehetőségét közreműködni ott, ahol kell. Fő, de bonyolult. Azt mondja, hogy... Ez Jézus, Jézuseknek mint jelent. Nem értem. Jézuseknek az mint jelent. Hát a Széchenyi György volt a kalacsai érsek. Ő egy pap volt, és ez volt a rangja. Ez egy nagyon magas rang volt. Érs? Igen, az érsek. Kalacsai érsek. És azt írja, hogy a Draskovics Miklós Sárvár felsővidéket itt eladja a Széchenyi György érseknek. Tehát a Széchenyi György megvette tőle 132.658 forintért. Itt van leírva, hogy a várunkhoz tartozandó felsővidéki jószágunkat adjuk, kötjük zálogképpen tekintettes és méltóságos Széchenyi György, kalocsai érsek és győri püspök urunknak. Látod? Így lettünk mi Sárvár felsővidéki Széchenyi család. Tudtad, hogy az az egész neved? Hogy te vagy a Sárvár felsővidéki Széchenyi Krisztián. Buda visszafoglalása. 1688. Munkács eleste. Zrínyi Ilona. Munkács. 1703-tól 1711-ig azt hiszem Rákóczi szabadságharc. Tehát 1703-1711. 1705 Széchenyi országgyűlés. De hát országgyűlés Széchenyben inkább. Széchenyi Lőrincnek két fia volt, Pál és György, a későbbi gróf, az első grófja a családnak.
Pál az idősebbik, már fiatal korától kezdve, nagyon mélyen vallásos lévén, hamarosan kapta a papi hivatást. Be van balzsamozva, úgyhogy őt látni még a kriptába. Ő kezdte az ő pályáját. Pandorf, az Pándor falva, az Burgenlandban van, ő ott volt a pálosok szerzetes rendjébe. És a saját nagybátyja, ugye Széchenyi György prímás, emelte őt parancsszóval onnan ki, hogy menjen politikai pályára, amit ő nem akart. És mivel nagyon tehetséges, ügyes diplomata volt, gyorsan karriert csinált, és elérte a kalocsai érseki széket, és aztán a nagyon nehéz megbízást kapta 1704-től 7-ig, hogy egy összekötő kapocs, egy kiegyenlítő személy legyen az akkori II. Rákóczi Ferenc szabadságharc mozgalma és a Habsburgok között. Ami néha hát nagyon keserves volt, mert sokszor mind a két oldalon őt becsapták, szóval nem tartották meg a szavukat. Ő volt tulajdonképpen az egyetlen, aki úgy Rákóczihoz is be tudott jutni és vele beszélni, mint természetesen a királyhoz is. Esetre az eredmény sajnos nem lett úgy, ahogy ő szerette volna, de mind a két fél elismerte az ő nagy tulajdonságait. És az akkori időszakban őt hívták a legnagyobb magyarnak. És közben azt is meg kell mondani, hogy amíg ő ezt a közvetítést csinálta, az ő várát, ahol lakott Simegen, azt ugye fölégették, egyszer a kurucok foglalták el a birtokait, egyszer a labancok foglalták el a birtokait, és ő ezzel tulajdonképpen mit sem tudott igazába törődni, mert el volt foglalva ezzel a közvetítő szereppel. Most, ami még megjegyzendő, hogy az érsek és a prímás közti viszony lehet, hogy abból is kifolyólag, hogy neki ki kellett jönni a kolostorból, zsurlódások és nehézségek támadtak, többek közt a Szent Gotthárdi birtok miatt. Ezt a birtokot György prímás ő neki adta. És alig, hogy ő azt átvette és jól fel tudta szerelni, egy pár év múlva az a prímás kérte tőle a jövedelmet. Tehát amit az a birtok hozott, azt a prímás úgy szólván magának akarta. És ez ellen ugye az érsek, Pál érsek tiltakozott minden joggal, és az egész ügy elkerült a bécsi kormány elé. És azok Pálnak adtak igazat. Úgyhogy a Szent Gotthárdi jövedelmet visszamenőleg az érsek meg kellett, hogy fizesse, a prímás meg kellett, hogy fizesse öcsének. Ő aztán visszavonult 1707-ben, lemondott erről a közvetítői állásról, visszavonulhatott az ő szeretett kolostorába, a pálosokhoz, Pándor falvára, és ott halt meg 1710-ben. Az a hír jár még máma is, hogy őt megmérgezték volna, ami tulajdonképpen nem logikus, mert ha meg akarták volna mérgezni, akkor ugye akkor kellett volna azt csinálni, amikor őnek ez a közvetítő nehéz szerepe volt. Igen. Őt bevalzsamozták, mert különben nem lehetne megtalálni semmit belőle. Sír a lélek bennem,
midőn láttam nemzetem keménységét és vakmerőségét. Nem annyira keresi országa szabadságát, mint a prédát. Préda az, aki Romlunk, fogyunk, pusztulunk. Franciában, törökben bízott a méltóságos fejedelem. Nem lesz semmi belőle, nekünk akarunk szolgálni, és magunkat rontjuk. Ezt az egészet? Ez szomorú. 1705. Írhatom kegyelmednek, hogy oly pusztaság van immár országunkban, hogy meg nem mondhatom. Mert se Pozsony, se Mosony, se Győr, se Komárom, se Nyitra, Túróc, Liptó, Fehér, Veszprém vármegyékben, úgy Szalavármegyékben is 200 lovas se tudna elélni. Annyira megromlottak, hogy kő hátán kőnél egyebet nem lát az ember. Az ebek ordítanak éjjel-nappal, mert puszta. Amellett az rettenetes éhelhalás, dögletesség grassálkodik. Az kuruc, az istentelen nép, csak csavarog az ő felsége hada előtt. Sehol harcot nem áll, csak pusztít. Öl, vág mindenütt, s éget. Hasonlóképpen az ő felsége népe. Csak kergetjük egymást, fárasztjuk magunkat, s fogyasztjuk erősen az népet. Itt fertő szép lakon, ezen a helyen volt egy nagyon szép kastély valamikor, és ez a birtok zálogba volt az eszterháziaktól, a Széchenyiek részére véve, és ebből a kastélyból aztán, amikor a zálog jog véget ért, az eszterháziaknak nem kellett már még egy kastély, nekik már volt, és akkor csináltak ebből egy magtárt. És az volt a magtár? Az volt a magtár, igen. Na most a Széchenyi György jött ide lakni 792-be. Ő Nagyszombaton született, egyetemi éveit Bécsbe végezte, és megnősült, elvette Beketfalvi Móroc Ilonát, és aztán családjával ide költözött Fertő Széplakra. Az ő felesége sajnos nagyon hamar meghalt, úgyhogy ő özvegy maradt egyedül. 1697-ben kapja Széchenyi György a grófi diplomát saját maga, testvérei és összes leszármazottjai részére. Az ő György volt az első gróf. Ő volt az első gróf, és ő ezt megkapta a saját érdemei miatt, azon kívül a nagybátyja, a György Prímás érdemeiért, és természetesen Mihály, az első Széchenyi autentikus, az ő veszprémi várkapitánysági tetteiért.
Közben a birtokait itt feldúlják, egyszer a kurucok, egyszer a labancok, 1708-ban. Úgyhogy itt nagyon sok nehézsége volt. Gazdaságilag ez a birtok nagyon legyengült. Ő közben sűrűn levelezik az ő vejével, akit nagyon szeretett, az evergényi ezredessel. Tudja Isten, mint van dolgunk, egyszer csak elromlunk. Mi csak elpusztulunk, elpusztulván talán új világot érünk. Fejemen járok-e, lábamon-e, azt én bizony nem tudom. Mivel az táltos kisasszony, az Terézia, szomszédságomban kéredzik jönni. Az Úristen tudja, hova szaladok előtte. Itt ne érjen, mert ha baziliszkusz módjára termett szemeivel reám akad, menküveket bocsátan a reám. Nem hiszem, hogy meg ne betegedném belé. Györgynek életben maradt fia Zsigmond, Zsigmond az első, aki itt született szép lakon, és ő talán nem kapta azt a műveltséget a háborús viszonyok miatt, mint a többi, mint ahogyan szerették volna. Azonban apja nagyon segített rajta, és különösen evergényi sógora. És tulajdonképpen ennek a kettőnek lehet köszönni, hogy ő megmaradt egyensúlyban, mert egy kicsit olyan szélsőséges embernek kezdte. Az én jó fiam Zsigmond nagyon kesereg együtt mennyem asszonnyal. Éjjel-nappal fohászkodván ingerelnek. Hogyha különben ki nem telhetik, jószágomat is zálogosítsam el. És meglegyen az cifra ruha, és meglássák azt, hogy tehető família az mi familiánk. Meg nem gondolván azt, hogy az embert nem az fényes ruha, hanem az ő valóságos, szép erkölcse, és minden emberekhez való szíves alkalmaztatása dicsőíti. Törüljék maguk abroszához kezeket. Zsigmond igyekezett mindent, ahogy csak lehetett helyrehozni, mert ugye a háborús idők alatt a gazdasági... Nagy pusztítás volt. Nagyon nagy pusztítások voltak, igen. Na most 1771-ben ugye innen el kellett költözniük, mert lejárt az állagjog. A Széchenyi Ferenc is született? Széchenyi Ferenc is még itt született. Szép lakon 1754. április 28-án, aki később a Nemzeti Múzeum alapítója. Vele új fejezet kezdődik a család történetében. Voltunk, mint ti, lázták, mint mi, bor és amúr. Thank you.
Thank you.